Jó munkát! Sokan azt gondolják, hogy én éjjel-nappal cserkész egyenruhába vagyok, hogy abban alszom, hogy másképp nem is tudok szórakozni. De ez nem igaz. Én nagyon szerettem például a filmeket, különösen a sci-fi filmeket, és azok közül az időutazással foglalkozó filmeket. Így hát az egyik kedvenc sorozatom a Vissza a jövőbe című sorozat. Aki ezeket nem ismeri, a főszereplő visszamegy a múltba, hogy különböző kalandokon keresztül biztosítsa azt, hogy a szülei megismerkednek, szerelmesek lesznek, és így hát, hogy ő is valamikor megszülessen. Hát mi is a cserkészetben most egy kicsit visszamegyünk a múltba, hogy meghatározzuk a jövőnket. Tudnélik, Baden-Powellnak az eredeti célja a cserkészettel az a jellemnevelés volt. Az ipari forradalom után látta London utcáin a lödörgő fiatalokat, és aggódott Baden-Powell. Nem tudta, hogy ezekből hogy lesz egy olyan ifjúság, aki felelősséget vállal, aki szolgálatra kész, aki egyenes lelkű lesz a brit birodalom számára. Hát mi is most a cserkészetünkben nagyobb hangsúlyt szeretnénk tenni a jellemnevelésre, és ezen munkálkodik a Forrás munkacsoport. A Forrás munkacsoport most lesűrítette a cserkészetnek a jellemnevelési anyagát 9 értékre. És ezt a 9 értéket most elhelyezték a cserkész évnek a 9 hónapjában, úgy, hogy minden hónapra jut egy érték. Itt azt kell kihangsúlyozni, hogy itt nincs most egy új próbaanyagról szó. Itt nem lesz új próbáztatás vagy vizsgáztatás. Ez a létező cserkész próbaanyag, csak most kihangsúlyozzuk azokat az értékeket, azokat a jellemértékeket, amik már benne rejlenek abba a próbaanyagban. És ezeknek a kihangsúlyozására születtek most ötletek, amiket a Forrás munkacsoport megoszt veletek. Én arra kérlek titeket, hogy ezeket az ötleteket építsétek bele a rajmunkatervekben, az őrsi összejövetel munkatervekben, használjátok kirándulásokon és sportjákon, hogy a jellemnevelésünk egy kicsit kézenfoghatóbb legyen, ami a cserkészetben történik. Hogy a cserkészeink egy kicsit öntudatosabban vegyék át azt a jellemnevelési anyagot, ami már ott van a próbarendszerünkben. Ez egy kihívás lesz, és egy kis megerőltetést fog követelni, de érdemes. Érdemes, mert mégiscsak a jellemnevelés a cserkészetünk célja. Köszönöm, és kívánok ehhez erőt, és kitartó jó munkát.